Ez az egyetlen filmfelvétel, amelyet hivatásos operatőr készített 1965 tavaszán, a Nemzeti Színház felrobbantásakor. A Balázs Béla Stúdió Kíváncsiság című filmjéhez forgatta Olá Gábor rendező Banok Tibor operatőrrel. Sokáig úgy tűnt, nem készült más hivatalos felvétel az eseményről, amely mélyen megrázta a közvéleményt és az ország kulturális életét. A közelmúltban azonban olyan tekercseket találtak a filmarchívum kutatói, amelyek dokumentálják a robbantást megelőző kiürítési munkát és a Nemzeti Színház Blaha-Lujza téri épületének utolsó napjait. Az 1875-ben emelt teátrum eredetileg dalszínháznak épült és népszínház néven működött 1908-ig. Ekkor bérelte ki a Nemzeti Színház, amelynek régi Asztóriánál álló épületét életveszélyesnek nyilvánították és lebontották. Pótlására új és korszerű épületet terveztek építeni, erre azonban az időközben kitört első világháború, majd a gazdasági világválság miatt nem került sor. Egy idő után úgy tűnt, a Blaha-Lujza téri épület válik végérvényesen a Nemzeti Színház hajlékává, ahol 56 éven át játszott a társulat, s amelynek történetéhez nagy korszakok és emlékezetes sikerek fűződnek. A két világháború közötti időszakban Hevesi Sándor és Németh Antal voltak azok a meghatározó igazgatók, akiknek vezetése alatt látványos fejlődésen ment keresztül az intézmény. Ezekben az években a Nemzeti Színház olyan virágkorát élte, amilyenre alig volt példa a viszontagságos történetében. Nehéz időkben csekély anyagi támogatással küszködve visszaszerezte korábbi közönségét és presztízsét. Teltházas előadásaikon egyik siker a másikat érte, melyek többnyire megújított és modernizált klasszikus repertoárdarabok voltak, ugyanakkor nagy figyelmet fordítottak a kortárs magyar drámairodalomra is. Az egész társulattól megkövetelt fegyelem és szorgalom hamar meghozta a gyümölcsét, és a siker vízhangja mindenkit kárpótolt a kemény munkáért. A 30-as évek derekán a társulat centenáriumára készülve szükségessé vált az épület felújítása, amit a színpadtechnika modernizálásával hangoltak össze. 3 évtized óta nem történt semmiféle komolyabb renoválás. Nagy szükség volt a megújításokra. A nézőteret újra festettük. A mennyezeten a pannók ismét teljes szépségükben látható. Lényeges újítások történtek a színpadházban is. Új körhorizont, teljesen modern villamosberendezés, és a Magyarországon egyetlen díszletvetítőgép páratlan színpadtechnikai lehetőségeket nyújtanak. A főváros ostroma alatt az épület jelentős károkat szenvedett. A 60 belövést kapott színházat néhány hónap alatt mégis működőképes állapotba hozták, és 1945. szeptemberében megtartották első premierjét. Igazgatója ekkor már Major Tamás volt, aki ellentmondásos és elődeivel ellentétben népszerűtlenebb vezetője volt a Nemzeti Társulatának. Az ő vezetésének idejére esett az épület következő felújítása, ami elsősorban az 1956-os forradalom napjaiban elszenvedett sérülések miatt vált szükségessé. Beszakadt a zsinórpadlás, megsemmisültek az ember tragédiájának jelmezei, és az öltözők egy része is kiégett. Gránátszilánkok és emberi kezek szaggatták szét a 600 négyzetméteres bársonyfüggönyt is, ezért az épületet több hónapra bezárták. A társulat ez alatt kényszerű turnéval járta az országot az évad hátralevő részében. Az épületről közben kiderült, hogy statikailag is megviselték az elmúlt évtizedek. 1961. áprilisában újabb átfogó épületfelújításba fogtak, amely elsősorban a kupolát érintette, és amelynek idejére a társulat átköltözött a Hevesi Sándor téri épületbe. A Nemzeti Színházban már néhány hónapja építőmunkások dolgoznak, mert a mennyezet leszakadással fenyegetett. Állványzattal tehermentesítették a födém rácsos tartóit.
Csörlők segítségével húzzák eredeti helyükre a gerendákat, majd úvasakkal erősítik meg. Az áttörések helyén a mennyezetfreskók részleteit szakavatott restaurátorok vették gondjaikba. Az átépítési munkálatokkal párhuzamosan cserélik ki a tető-bádok felületét is. A társulat december utolsó napjaiban tért vissza a Blaha Lujza térre, ahol az első bemutató 1962. január 12-én Bertolt Brecht galilei életéről szóló drámája volt. Boldogok vagyunk, hogy itt a Nemzeti Színházban, régi otthonunkban ez lesz az első bemutató. A Nemzeti Színház társulatát azonban ekkorra már megviselte a sok átmeneti állapot, a költözködések és a tatarozások. Igazgatójukkal szembeni bizalmuk is egyre jobban meggyengült, így amikor Majort még abban az évben elmozdították a helyéről, a színházban már kifejezetten rossz légkör uralkodott, és ez az egész társulat munkáján is látható volt. Minden bizonnyal ez is hozzájárult a kultúrpolitika másfél évvel későbbi elhatározásához, amely a Nemzeti Színház épületének lebontása mellett döntött. A hírt 1964. február 13-án a Fővárosi Tanács Végrehajtó Bizottságának elnöke a televízióban jelentette be. Indoklásul a metró kelet-nyugati vonalának építési munkái szolgáltak, amit a szakértők szerint nem bírt volna ki az akkor már 90 éves épület. A bejelentés óriási közfelháborodást váltott ki, és megrázta az egész színházi szakmát. Az utolsó előadáson a közönség félórás tapssal tüntetett a döntés ellen, amely mögött mindenki érezte a nemzeti eszme ellen irányuló politikai rosszindulatot. Nem véletlenül, hiszen az első robbantást 1965-ben éppen március 15-ére időzítették. Ekkor az épület alatti pincerészt aknázták alá, ezt követte több másik robbantás, végül április 23-án az egykori Nemzeti Színház utolsó falai is leomlottak. Az akkori kultúrpolitika igyekezett minél távolabb tartani magát az általa előidézett drámai eseménytől. Meglehetős érzéketlenséggel felületesen kommentálta a média is, amely a döntés szükségességét a korszellemhez való igazodással és a modern városfejlesztés programjaival indokolta. Közeledik az aluljáró építésének második félideje. A villamos közlekedés zavartalan, csak azt téved el, akit este a Nemzetinél várnak, ott, ahol a 6-os megáll. Mert nincs már Nemzeti, a villamos is elfordul, úgy tesz, mintha egyenesen becsilingelne a patikába egy kis nyugtatóért. Azonban titokban mégis dokumentálta. Legalábbis a híradófilmgyár archívumában fennmaradt 40 percnyi filmfelvétel ezt bizonyítja. A felvételek hang nélkül némán készültek 1964. novembere és 1965. februárja között, a színháznak olyan részleteiről is, amelyekről korábban még fénykép sem készült. Két híradós operatőrt sikerült azonosítani a tekercsek címkéin, akik 6 alkalommal mentek ki a helyszínre, hogy az épület kiürítését és életének utolsó napjait mozgófilmen megörökítsék. A felvételeken érezhető Szabó Árpád és G. Tóth János megrendülése, de az igyekezet is, amelyen legalább filmen megpróbálták dokumentálni azt az élményt, amit a Nemzeti Színház épületébe lépve átélhetett az ember.
az 1964. június 28-ai utolsó előadás után megkezdődött a színház kiürítése. Az ott dolgozók is vittek minden mozdíthatót, de hivatalosan is megkezdődött a berendezés elszállítása. A sajtóban nagyszabású tervekkel nyugtatták az épület értékeiért aggódókat, mondván, már osztozkodnak a múzeumok a Nemzeti Színház örökségén. Arról azonban, hogy a tervek végül valóra váltak-e, nem sokat tudni. Tervezték, hogy a földszinti széksorok kiemelését követően beállványozzák a nézőteret, hogy a mennyezeti freskókat és a nehezen hozzáférhető szobrokat, kariatidákat leemelhessék. Ugyanígy nyilatkoztak a külső falak szobrainak és emléktábláinak megmentéséről, vagy a csillárokról, amelyeken a tervek szerint az Iparművészeti Múzeum és az akkor átalakuló budai vár osztozott. A tér sarkán álló híres randevúórát a Kiscelli Múzeumban tervezték felállítani járdarésszel együtt, míg a nézőtér mennyezeti freskóit és szobrait a Nemzeti Galériának szánták. A neoreneszánsz stílusú színházat a monarchia szerte színházairól ismert bécsi iroda, a Fellner és Helmer cég tervezte, amelynek ez volt az első magyarországi színháza. A másfél év alatt felépült Népszínház a rohamosan fejlődő főváros egyik fontos kereszteződésében állt, fő homlokzatával a Duna és a városközpont felé nézve. Patkó alakú nézőterén 3 szinten 1375 ülőhely volt, állóhelyekkel együtt pedig összesen 2300 néző befogadására volt képes. Színpada 13 méter széles és 22 méter mély volt, két oldalán társalgókkal és öltözőkkel. A süllyeszthető színpad és mellékhelyiségeinek mérete akkora volt, mint az egész nézőtér, amelytől tűzvédelmi okokból vasfüggöny választotta el. Ugyancsak tűzbiztonsági okokból 4 kijárata volt a színháznak, amelynek belső tereit emiatt tágas lépcsőkkel és csarnokokkal tervezték meg. A körút felé eső hátsó részen minden ajtó a színpadi helyiségekhez vezetett. A középsőt olyan mozgatható rámpával szerelték fel, amelyen akár kocsikat, lovakat is be lehetett vinni a színpadra. A színpaddal egy szinten lévő öltözőket házi telefon kötötte össze. A színpad fölötti térben, közel a zsinórpadláshoz tágas díszletfestőterem volt, ahonnan az elkészült függönyöket egyenesen a színpadra lehetett bocsátani. Az alsó szinten díszletraktár, a föld alatti pince szinten a légfűtés berendezései, valamint a színpadtechnika gépészete és műhelyei kaptak helyet. A fűtés innen, a székek alatti légbefúvón keresztül történt, míg az elhasznált levegő a mennyezeti csillár körül elhelyezett rácson át távozott. A nézőtér szintje alatt volt a portás lakása is, valamint a zenekar közlekedője és hangszertárolója. A színház főbejárata oszlopos, festett falú csarnokba vezetett,
onnan az emeletre vagy a nézőtérre lehetett eljutni. Mindenütt mozaikpadló volt, az íves folyosókon és a tágas lépcsőkön is. Az első emeleten, a homlokzatra nyíló nagyteremben szalon fogadta a páholyok és az erkély közönségét, a boltozaton és a falakon a pompei képekre emlékeztető festésekkel. A nézőtér uralkodó színe a székek kárpitozása miatt a sötét megyszín volt, amit a páholyok aranyos fehér tónusa oldott. A második emeleten a karzat bejáratai mellett voltak a balett próbatermei, a táncosok ruhatára, a fodrászat, amellett pedig a parókatár. Itt volt valaha a színház könyvtára is, valamint az olvasó- és próbaterem, amit 1965-re már elköltöztettek a színház még ma is álló 47 méteres víztornyába. A könyvtárban, amelynek költöztetése 1965. januárjában még nem történt meg, számos, még a népszínházi korszakból származó kézírásos és nyomtatott dokumentumot őriztek. Több ezer darabos magyar és idegen nyelvű irattára, szövegkönyve, kottatára, javarészt a levéltár, a fővárosi Szabó Ervin könyvtár és az országos Széchenyi könyvtár gyűjteményébe került. A reformkori magyar színészet egyik kiemelkedő alapjának szobra egy nagykőrösi tanár ajándékaként 1860-ban került az Asztóriánál álló első magyar nemzeti színházhoz. Annak lebontásakor raktárba került, majd a 30-as években újra felállították a Blaha Lujza téri épület mellett, ahonnan az 1965-ös robbantáskor ismét szoborraktárba vitték. Lendvai Márton szobra, amely egyben az első magyar színésznek állított emlékmű, 1971-ben került jelenlegi helyére, a Budai Várba. A Blaha Lujza téri színházépület csaknem egy évtizeddel korábban épült, mint az Állami Operaház. 60 évvel ezelőtt történt felrobbantása hatalmas vesztesége a magyar kulturális örökségnek. Elpusztításának oka és módja máig felfoghatatlan és feldolgozhatatlan. Különösen úgy, ha arra gondolunk, hogy ha még ma is állna, idén ünnepelnénk fennállásának 150. évfordulóját.